És hány tehénre vigyáztok? Itt 62-re. 62-re. És hány éves vagy te? 13. 13, és akkor ti testvérek vagytok mindnyájan? Akkor ő egy késői gyerek, nem? Igen. Igen. És, de gyere már ki, Dóri, Léci. És mit akarok kérdezni, és mióta foglalkozol ezzel a tehenek? Hát már van 2 éve. És előtte? Előtte voltam ilyen ilyen magyarban dolgoztam ilyen fakitermelésre, csak nem fizettek jó, mert elvittek, de ott dolgoztattak úgy fele áron. Igen, Nem féle? adták a pénzt jó meg. Nem adták, az merre magyarba? Az már külföld, messze van kifelé. Romániától kell menni kifelé. Hát tudom, de merre van Magyarországban? Mi a város neve? Nem tudtam a nevét a városnak. Nem tudod a nevét a város. És itt Oklándon laktok? Vagy nem, Karácsony fele. Hol? Karácsony fele. Karácsony fele. Ja, Homoród Karácsony fele. Fel kell menni, ott fenn lakunk ott. Aha, értem. És a medvével kell vigyázni, vagy farkassal? Vagy... Jár. Szokott járni. Jár a medve? Igen. És te láttál már medvét? Mi a keresztneved? Neked? Milyen? Csabika. És te láttál már medvét? Találkoztál már medvével? Fogjad már, Dóri. Azért, mert van olyan, hogy melyikükön... Na majd széjjel nézek még. Várjunk, átugrok én is, ha át tudok. Hát nem tudom, hogy te át tudni, mert itt jó magasok. Hosszú lábam van. Na örvendek! Én Fagyas Péter vagyok. Szervusz Csabika. Hát gyertek följebb, mert így marha magas vagyok, inkább én legyek alul. Mert van a Facebookon egy olyan oldal, hogy Erdély túrák, aztán mi járjuk Erdélyt, ugye fotózunk, filmezünk. Igen. És akkor mi is ugye a helyieknek a életét bemutatjuk, ugye a magyarországi turistáknak, meg azt akarom kérdezni, a keresztnevet? Anyám román volt. Keteli? Igen, ötvös. Anyám román volt. Aha, értem. Apám magyar volt. Azt szeretném kérdezni, hogy itt van-e Covid? Covid? Hát ez a vírus. Nincsen. Most nincsen, de volt itt régen. Az hol volt, itt a kanyarban, vagy hol? Csabika? Nem, itt lábében és itt. Értem. És oltás van? Van. Most beletetek oltva? Nem. De miért nem? Nem hagytam én. Miért nem hagytam? Azért azt mondták, hogy egyik megél és egyik nem él meg. Igen? Egyik megél, másik nem él. Gyere már lejjebb, hogy jól lehessen hallani. Hogy aztán mi igaz, mi nem igaz, nem tudom. Hát az biztos. És hogy telik itt a napotok? Hát jó telik, hál' Istennek. Jó telik? Medvével találkoztál már, Csabi? Egyszer? Én is láttam egyszer. De hogy találkoztál a medvével? Mentem gombázni. Mentél gombázni, és kis medve volt, vagy nagy medve? Egy nagy fekete. Nagy fekete medve. Igen, annak még van 2 bocsa. 2 bocsa. És itt a környéken vannak medvék? Tehát vannak. Kutyák vannak? Van 3 is van. 3? Egy van itt, ne, kicsike van itt, ne. Aha, jó. De az sokszor, s ha esik az eső, mit csináltok? Itt a köppenyük. Ja, van köppenyük. Nem vannak köppenyük, veszünk fel magunkra. És mi a béred neked, Csabi? Egy napra? Napra? Vagy egy hónapban mennyit? 500. 500 lej kapsz. Ez reggeltől estig itt vagy? Igen. 500 hétvégén is? Te is? Zsényes. 500 lej. Hát de akkor a tejet kaptok legalább, vagy mit tudtok még eladni? Hát 500 lej az mi? Az semmi. Tejet is lehet eladni. Mit? Tejet is lehet eladni. Ja, értem, akkor tejet is adtok el, abból is van egy kis plusz pénz? Értem, jó van. Marak alájár. Hát mert az 500 lej az mi? Hát az nem sok, kicsi. Hát az sem, nem az, hogy kicsi, hát az semmi. Hát semmi, nem? igen. Ja. Na jó van, megnézem még egy pillanat. Régen járják.